Itt aztán mindenki lő mindenkit a faszba. Szia, harcos! Mi a lófasz? Kibaszott kemények, hallod? Ezt nem hisz. Azért ez így komoly. Csak szedem össze a cuccot. Jó, megkevertük a szart, maradjunk annyiba. De ahogy látom... Nagyon durva, baszki. Hát itt most ugye 3 frakció csapott össze, az acél, az intézet, meg a izé, meg a... meg a railroad. Azt a kurva basz. Testvériségi csillagpaladin, koponyás. Én ezt végignézem inkább. Azt a kurva basz. Az eldobta a fegyvert, jó van. Hát itt beszarás, geci, ilyen nincs a főoldalon, hallod? Hogy felvette az ágyút, Terminátor, baszki? Láttátok a Sylvester Stallone-és arcot? Hát ez nem egy már picsába, mi a fasz? Nagyon durva ez a helyzet. Na, menjetek már innen. Halló? Elnézést, engedjem már be. Baszki. Melyik küldit csinálod? Mármint kivel vagy jelenleg? Én magammal. Itt láthattak alapján. Jelenleg ezt a küldit csináljuk. A Battle of Bunker Hill. És így ennyi. Az, hogy kivel vagyok, már én sem tudom.
Ja, őt kerestem. Őróla letakarították faszán a páncélt amúgy. Mi a büdös lófasz? Nagyon durva. Dupla sebzést okozza az ellenfél teljes élet. Ilyenem már van. Kereső szintek, de milyen faszán néz ki a páncéljuk ezeknek is? Mindenki ellen vagyok. Itt volt a végrehajtó is, kapta az is. Én vagyok a legnagyobb spion ebbe az egész játékba, hallod? Esküszöm. Várjatok, mert nem tudom hova kell menni. Oda fel talán. Ja igen. Erre. Nyomás után című film, egyelőre magunkkal vagyunk, de a kritikus pillanatban átpártolunk. Ja, igen. Most úgy csinálom, hogy mindenkinek jó legyen. Bocsi. Szóval a lényeg az, hogy majd a végén azt fogom mondani, hogy hát én próbáltam segíteni. De hát senkinek se lehetett. Most, na. Ez mit csinál? Jaj! Elnézést! Azt akkor mi történt? Látta valaki? Várjál még azzal. Ó, még velem van. Uram, valami történt ott, lemenjem, na nézze meg, hát... Igen, most azon dolgozok, hogy most mindenkinek jó legyen. Ja, Resan! Hello! Na szóval, most azon dolgozok, hogy mindenkinek jó legyen, sálalalala. Most kimegyünk innét. Van még elvarratlan szál? De most nem tudom, mit fogok hazudni, várjatok, most ezt ki kell még gondolni. Ugye, azt én csináltam. Ez amikor mindenkinek azt mondod, hogy segítek haver, menjünk. Aztán amikor jön a gyűlés, akkor viszont az már nem fasza. Azt a... De úgy néz ki, hogy minden jó egyébként. Várjatok, itt még valami még van. Ezek itt elfoglalták a helyet, vagy nem tudom mit csinálnak, de... Hey there. Market's the white building with all the fancy columns. Always someone doing trading there. Na, kit kell megtámadni? Várjatok, hadd nézzem, itt vagyunk.
Ide miért jelölnek? Van oda egy küldi, várjatok, ez. Speak with Feather in the Ruins, igen, oda visszamegyünk. Itt kell megölni. Várjál, azt most hol láttad azt? Ja, aha. Kicsit nagy volt itt a káosz. Nem pucskája van ennek, baszki. Ja, csak ennyi? Várjál, az a Gauss tényleg. Don't let Ingram catch you standing around. You'll be on report before you can blink. Ja, hogy ők ide Gausszal jöttek be. Aha, apjuk fülét. Na jó, menjünk, menjünk, menjünk. Mennyi izé jött már ide? Acéltestvériségi lovag. Nagyon böszmék. Hát ekkora túlerővel egyébként a legerősebb szervezet az szerintem az acéltestvériség, mert látjátok mennyi erőpáncélosuk van, hát ezeket nem lehet legyőzni. Bőrcsek is izék. Szedett-fedett banda. Azért már egyedül volt, azt lőtték 8-an, meg 2 ágyú. Akkor kibaszott háború volt itt, a jóisten. Nézzük, várjatok, most itt nem értem, hogy itt kéne itt megölni, vagy most mi van? Nem mentek rá direkt egyébként, mert vissza tudjam tölteni, hogyha esetleg valami gebasz van. Some of the people you meet will be institute replacements, synth duplicates, so... Desdemona has an op for you. És ezt kéne megölni szerintem, de én azt nem fogom megölni. Elvileg... Aha. Inside the belly of the beast? No time for that though. Let's set you up to contact Patriot. I got here one genuine Tinker Time special. Just load her up onto a holotape, plug her into any Institute terminal, and execute. Heads up. Ez esemény mit adott? Azt a kurva, kezdtek kikészülni. Ki ez a Corsair? Ki a tököm az a Corsair, hogy... Ki ez a Corsair? Gyerekek, várjatok, valami nem jó. Speak with father.
goodies in stock. Check with him. Szia Mosré, én most már minden szervezetben bent vagyok. Kezd is szétesni itt a rendszer. Desdemona. We've got an emergency. Glory spotted a courser near Dayton safe house. Normally, we go to ground at the first sign of a courser. We hide deep, we hide long. Nem kell megölni. Ő csak adott egy küldetést. So we're staying. Can I lend a hand? Yes. Ticonderoga safe house has gone dark and I need you to check it out. Hopefully this is a milk run. But if you do find a courser there, kill it. If there's no survivors, then your cover remains intact. Ez nem egyszerű helyzet. I'll take care of it. Get to it then. Glory, pick your team. I could use the dock. Most vastagon questezés lesz. Menj már innen kifele. Ezt nem hiszem el. Takarodj már innen. Na végig. Beáll az útba, érted? Most abba bízok, hogy jó lett a választásom, csak most még nem merek rámenteni, mert nem tudom. De elméletileg... Elvileg jónak kell lenni. Visszajönjünk, először beszélek Prestonnal, hogy jó legyen. Ja, a Deacon, aha, vágom. Ővel megyek a Railroadnál az első küldetésre. Oké. Na már most kell nekem egy... A vertibőr nem fog tudni leszállni a kért helyszínre, de baszki! És ilyenkor buktam a gránátot, nagyon jó. De jó, bazd meg ez a vertibőr. Nagyon örülök neki, hogy ez ilyen faszán működik. Amikor tiszta az ég, azért jól néz ki az is, nem? Na jó. Lemegyünk. Beszélünk a faterra. When are you going to tell me about this mysterious phase 3? No, I can't talk about that. Advanced Systems. Oké, itt egy ilyen... Hú, gyerekek. Itt a Dr. Lee. Őt rábeszéljük, hogy húzzon innen a büdös vérbe. Dr. Lee. You again. What do you want now? You're obviously here for a reason, and you've already spoiled my experiment, so you might as well spit it out. Testvériség küld. I've been sent by the Brotherhood of Steel to find you. You don't beat around the bush, I'll give you that. I knew it was just a matter of time before your people would track me down. I've been looking over my shoulder for almost a decade, waiting for them to send someone like you to kill me. Jó szándék. I'm only here with good intentions.
You have Hú, my gyerekek, You're itt giving me your olyan word, mocskos even though izé we just lesz. met? Fine. Ez a mindenkit elárulunk. Since Father trusts you, I'm Keresztbe going to give you the hosszába. benefit of the doubt. I might not agree with everything he says, but I know he'd never allow harm to come my way. Say what you came here to say, and then leave me alone. Oké, boldog Are vagy? you happy here? You'd think being surrounded by cutting-edge laboratory equipment and some of the greatest minds the world's ever known would be enough. Only problem is the lack of transparency. I don't think we get the full story on everything that occurs down here. What does that have to do with why we're talking? The Brotherhood needs your help, Doctor. Needs my help. Why? They seemed to have everything under control when I left. The Brotherhood valued your presence, and we'd like you to come back. Well, how sweet of them. Tell me something. Why would I possibly want to come crawling back to the Brotherhood? What reason would I have to throw away everything I've accomplished here? Father trusts me, and so should you. He trusts you because you're family. I'm not. I can't just take your word for it. I need more than that. The Brotherhood has always been straight with you. I am getting a bit tired of all the secrets around here. Sometimes I feel like Father isn't being straight with me. Like there are things I'm not supposed to know about. I don't like that. Rábeszélem, hogy itt hagyja az How intézetet. can I turn my back on all of this? Your work could be instrumental in freeing the Commonwealth. You really know how to push my buttons, don't you? You know, I never understood why the Institute was so damn selfish. All those innocent people up there, dying. And here I am surrounded by technology that could make their lives better. Yet we hide down here and insulate ourselves from everything and everyone. It's not right. It's not right. I'll make my way back to the Brotherhood. But I'm going to have to do it on my own. I can't take any chances being seen with you. Tell whoever sent you that they've just regained the services of Dr. Madison Lee. Na, akkor ez sikerült. Ez megvan. Ez kész. Egy küldetés, done. Na. Jöhet a következő. Hagyom is a ruhát, mert itt még beszélgetni kell, mindenkit át kell ejtenem. Következő küldetésem az... Beszélni kell... In the ruins of CIT. Ez meg elvileg kivisz? Ja, bentre és kintre is tudok menni egyszerre, azt hiszem, ugye? Mit csinálok? Oké, most itt vagyok kint, hol van a kölök? Ó. Bent van a romokba a gyerek. Erről nem volt szó, hogy itt balhé van, haver. Mi a lófasz történik itt?
De minek kellett bejönnöm? Azt a rohadt év. Hát én már nem tudom, hogy ki kivel van. Oké. Bazzeg. 308-as. Na ez volt a elit. Oké. Elvileg tiszta a terep. Elvileg. Na nézzük csak. Ide küldött be a quest, nem? Az előbb. Ez volt az, amit nem értettem, hogy miért. Hova? Valahol... Elvileg ki kell mennem. Ja, várjál, lehet, hogy ez az. Ez az, oké, megvan. De kíváncsi vagyok most, hogy itt mi lesz. Ott van megvan a fater. Fater? Én vagyok a faterja a faternek. Szóval értitek? Apu! Ja nem, fiam! Sean. You know, in all my years, I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. Nincs jövő itt. For humanity lies below. Nem olyan rossz ez, miről beszélsz? It's not so bad, really. People manage. Perhaps. But at a cost too great to be worth it. Standing here. Igen, Resan, aha. Ez a csecsemő, akit elraboltak kezdésnél, csak minket mivel visszafagyasztottak, eltelt annyi idő, ez a bravúr benne, hogy közben öregebb lett, mint mi. Mármint fizikálisan öregebb, de ugye időben mi vagyunk az idősebbek nyilván. Kept me alive too. They did, indeed. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong,
if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject. It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. So it was you. You let me out. Yes. It was my decision. Certainly it was no longer necessary to keep you suspended. Well, I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. I had no idea what kind of man you were, you see. Would the Commonwealth corrupt you? As it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? Now I know the answer. Még mindig szeretlek. Sean, you need to know. I still love you. I can see that you do. It's remarkable. Soon, I hope you'll understand. Everything I've done has been for the future. Kicsit olyan, mintha megbánta volna, nem? Is not in jeopardy after recent events. Bunker Hill did not go well for us. Would you care to explain what happened? Na valakor, nem tudom mi volt, ott sem voltam, várjál. Elengedtem őket. It's my fault. I wasn't able to complete the mission. I gave you this opportunity to prove yourself. Particularly to prove to the Directorate that you deserve a place here. That will now be significantly harder. There will be accusations that you deliberately sabotaged the mission. Bunker Hill was to cement your place as a valuable asset to the Institute. It will now only raise suspicions. And to see the Brotherhood of Steel involved in this? They had no way of knowing what was going on. I will refrain from sharing the outcome with the Directorate for the moment. Things are already in motion, but this would only derail. Speaking of which, it's time for you to become more involved in the future. Sikerült a küldetés. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be És most részt veszek az intézet ülésén. A legjobb. Így kell ezt csinálni. Oké. Na, még egyszer. Hú, bazd meg. Vissza kell menni a Maxonhoz is. Akkor el kell gyerekek, itt még lesz mit csinálni. Jó van, fasza. Szia, Misi, üdvözöllek. Hello, hello. Na, hát akkor... Szóval úgy csináljuk, hogy én nem fogok itt bohóckodni. Ide leteleportálok. Nem? Akkor ide be. Legalább erre a két helyre működik a teleport, és így tudok gyorsan pozit váltani. Oké. Először is elmegyünk, most lepakolok, alszok, és akkor először elmegyünk a Maxon Börsnek jelenteni a küldetést. Ott is kapunk XP-t, meglépjük a szintet, veszünk Vertibird gránátot, kiutazunk a Sanctuary-be, ugye a kezdőhelyre, ott leadjuk a küldetést a Prestonnak, és akkor beszélünk a gyerekkel, és elkérjük a holotépet, azt átadjuk
Meg van ez keverve jól. Pontosabban én keverem meg, mert ugye mindenkinek megcsinálom a küldetéseit full XP-ért, mert azt is lehetne, hogy elhatározódsz egy mellett, és a többit nem csinálod meg, de az nem jó. Nekem köll az XP. Ővel köll. Nem mentettünk már kb. Egy... mennyi ideje? Fél órája? Profi vagyok, nem kell mentés. Igen, ezt már bebizonyítottam nagyon sokszor a játékmenet során. Úgy, ahogy mondod. I just want to trade a few things. Szeretnék néhány dolgot cserélni, többek között egy kibiztosított kézigránátot a falzsebedbe. Ezek állandóan az én ágyam fekszenek be, komolyan hihetetlen. Tudom, hogy kényelmes, de na. Of course, ez az, hogy elhúzol. Jaj, ne! Igen. Hova? Azt mondja, how are you? Nincs is itt how are you. Na nézzük ezt egy... Hülye mutás nem tud átjönni. De jó, nem kell. Nem kísérletezek ilyenekkel. Azt mondja, hogy sült Majorlurkus. Oké. Jók vagyunk, mehetünk. Na, utás. Ultimate Soldier, jól néz ki amúgy. Az képest, hogy nemrég még egy szar bőr cuccokba voltunk, most már azért ez eléggé odaver.
Kíváncsi vagyok, hogy már meddig tudunk eljutni, de szerintem most elég sok mindent megcsinálunk. Gyerek az idő is még. Acélosok? Ó, bazd meg. Legendás, ezt le kéne darálni, de nem. Na mindegy. Egy lövés nem lenne rá elég, de elvileg legugolva már, igen. Kíváncsi vagyok, hogy mi lehet nála. Ennyi lenne. Nem, az baj, hogy nem tudom, hogy utána mennyire fognak megtámadni. Nem én voltam. Most is ír. Sziasztok! Mi történt? Mi volt itt? Egyszer csak összeesett, láttam onnan a híd túloldaláról. Növekvő energia és sebzés, ellenállás, nyúj, minél kevesebb az életerőt. Egy rakás szar. Nem baj. Megnéztük, mi van nála. Igaz, hogy kicsit túl nagy volt az ár, de... hát ez van. Ez a véd... micsoda? Még egyszer? Ez a terület, hogy mondod, a védelmetek alatt áll? De gyökér, a sarokról lőttelek, agyon, azt észre se vettétek. Ez a terület a védelmünk alatt áll, a haverjam ott fekszik a főödön. Oké. Tessék, itt vagyok. Na, így kell bejönni, látjátok? Három sörétből szedtünk 20-at. Ez volt a deal. Jófajta ez a repsi.
to any sins. Shoot to kill. We don't take prisoners. Hogy kiokosítottak mi? Szintbe botlasz, addig lőd, amíg... Mit mondott? Amíg el nem pusztul? Nagyon jó, megjöttünk. Beszélünk a bölccsel, az is ad valami XP-t. Ott is van. I received word that Dr. Lee is returning to us. How cooperative do you think she'll be? A mi oldalunkon áll. Na de melyik az a mi oldalunk, ugye? Well done, Knight. As soon as Dr. Lee arrives, we'll interrogate her aboard the Pridwin. She's been under the Institute's influence for the last decade, and we can't afford to take any chances. Now, I believe you still possess an important piece of data that Proctor Ingram is eagerly awaiting. I want you to bring it to her immediately. Once again, Knight, you don't fail to impress. Dismissed. Nice. Veszünk gyorsan gránátot. Hidraulika dolgozik. Attention! Ferrum Squad, report to debriefing. Ferrum Squad to the debriefing. I'm proud to be serving. What can I get for you today? Kell nekem All of my weapons are pár vertibird gránát. Öt darab, hát ez megint nem túl acélos, nem baj. De legalább van. Jó, jók vagyunk. Jók vagyunk. És akkor kell még nekem egy olyan mindjárt, hogy beszélek ezzel is. Hold up, Knight. Let me make one thing clear. As a member of the Brotherhood, you serve under my command. If you want my respect, you will have to earn it. When I give you a mission, I expect results. Is that clear? Perfectly. Good. I've received reports that supplies have been disappearing from our supply depot. Megcsináljuk ezt is. I suspect this may be an inside job. If so, that's a serious security risk. That's what worries me. If there is a traitor, our entire operation here could be in jeopardy. I want you to take charge of this investigation. Report to Knight Sergeant Gavel at the base. He commands our logistics division. He can familiarize you with his unit and the depot. Beyond that, you have leave to Élelmiszert lopnak a raktárból. Ki kell vizsgálni. Is that clear? Yes, sir. I expect results. See that I get them. Dismissed. Marra menő vagy. Oké, azt mondja, hogy military ez, az amaz. És akkor kell nekünk küldetés ez. Ez jó is lesz, mert itt lesz helyben ez a küldetés. Itt van alattunk.
Oké, azt mondja, várjatok, azt hiszem ez az. Aha. És akkor ide beöltözök megint csak, kell nekünk ez. Sergeant Gavel. Let me guess. Captain Kells sent you? That's right. Let's take this somewhere more private. Follow me. We've converted this section of the terminal into our primary supply depot. Everything the Brotherhood needs to operate passes through here. Supplies from the Pridwin, salvage from the field, we handle it all. Access is strictly limited to the logistics detail, and we track every crate, every bullet, every bolt that comes through that door. Gavel. Which is why I don't take kindly to these accusations. I know every soldier in this unit. The thought that anyone would question their loyalty makes me sick. If you've got questions, ask. Otherwise, stay out of our way. Okay. Tell me about the logistics division. I've been in charge of this unit for almost 10 years now. We're a small group. We stick together. And we keep the Brotherhood running. Jó, azt mondja, elveszett ellátmány. We're down over 20 crates, if you believe the scribes. All food. Dried meat, Instamash, mac and cheese. It doesn't make sense. I could see someone stealing weapons or tech, but our thief goes to all this trouble for a lifetime supply of cran. Where should I begin my investigation? You shouldn't. This is a waste of time. I've already spoken with my men. They haven't seen anything. Tegan's scribes just fouled up the books again. If you insist on questioning someone, go bother Lucy or Clark. Oké, Lucia és Clarkkal kell beszélni. Lucia and Clark? Knight Lucia and Initiate Clark. They were just posted to this detail. Ne, ettől ezelőtt kerültek erre a posztra, hát pont ezért. I'll have them in shape soon enough. If you have to badger someone with your questions, it might as well be them. That's all for now, Sergeant. Take my advice. Look around a little. Then tell the captain to let it go. It's not worth your time or mine. Jó, hát ez azt hiszi, hogy nem történt itt lopás, pedig történt. Beszéljünk a csajjal. Ő Lucia. Could you tell me where... Oh, I'm sorry, I don't think we've met. Knight Lucia, Logistics. What can I do for you, Knight? Azt mondja, hogy van idő kérdésekre. Do you have time for some questions? Oh. You must be here about the missing supplies. I'm not sure I can be a... Textúra csomaggal milyen részletes lett a ruhájuk is. What's the security like? It's tight. At least 2 knights and a scribe on duty at all times. And we've got the entire base right here. We don't have much to worry about. Okay. Do you know anything about the missing supplies? Not really. I've heard it's mostly food. Főként étel és vákumcső, ami eltűnt. No, sorry, they just lost those. Nem, azokat csak elvesztették, oké. You lost some vacuum tubes? How often are supplies lost around here? Someone had just filed them in the wrong place, apparently. Clark found them the next day. The little things do happen, but it never amounts to much. The sergeant may complain, but Proctor Tegan and the scribes are very thorough. Oké, és Gaben. Jó filmezés neked. Szia, szia. Kellemes estét. Is there any way to get past all that security? Well, you'd have to be in logistics. We're the only ones authorized to bring supplies in around. Then what? Well, there's no way you'd get a full crate of supplies off base. With all the patrols, someone would notice. But why steal anything in the first place? The Brotherhood provides everything we need. No one here has any connection to the Commonwealth. I don't know. None of this makes any sense. Oké, logisztika. What's it like working in logistics? It's not a bad post. Sergeant Gavel is tough, but I've learned a lot from working here. I guess some people take to it and some don't. Like Clark. What about Clark? We joined the Brotherhood around the same time, about 2 years ago. We've always been friends. Well, until recently. Why? What happened? It was, Yes. It was after the battle. The battle? Battle for the airport. It was our first real combat mission. It was something to see. The Pridwin coming in under full vertebrate escort, guns blazing. We were one of the first teams to hit the ground. Dozens of ferals. We opened fire and cut them down, and hunted the ones that tried to run. It was everything I had hoped for. But Clark, he hasn't been the same since. It's like he's just given up.
Since then, I've noticed him slipping off by Clark lesz az emberünk akkor. I never thought much of it, but do you think you could follow him? See what he's doing? His shift should be over in a few minutes. Maybe it's nothing, but I'm worried about him. Oké, Shadow Initiate Clark. Clarkot követni kéne. Ez lesz a feladatunk. Remek, oké, kész. Vagyok itt. Jó, hogy felfejlesztettem a lopakodást maxra, így nem észre se vesz, meg se hal. Alapjáraton ilyenkor már futna ide. Aki rosszban sántik el, ugyebár. Eddig jó. Oké, fasza. Mehetünk utána. Boston Airport Ruins. Boston reptér romok. Find Initiate Clark. Oké, innentől kezdve most már az van, hogy megyünk, aztán csináljuk a munkát. Lement a lifttel, viszont kell azonosítókártya, úgyhogy mi nem megyünk lifttel. Helyette megyünk gyalog. Hát egy kopa, vigyük. Itt most baj lesz.
Meg se. Tisztelek, a kevesebb akciópont költség, ez nekem nem kell. Elég lehet őket látni. Így meg még kevésbé. Azt a kurva basz. Oké, egyelőre jók vagyunk. Lássuk. Ezt így észleltek, basz. De elég haver. Menjünk lefele. Hogyha fejeket el tudom lőni elsőre, akkor ugye instant halnak szinte. Fejre nagyon nagy a damage. Hát ez sajnos nem mindig sikerül. Hallom itt is járkálást. Azt a kurva basz! Hülye paraszt! Bazen. Nem mondjatok semmit, tudom. Én nem tudom, hogy lőttem így mellé, bazd meg. Ez valami katasztrofális volt.
Igazi nincs az. Jött szembe, az balról jobbról mellé lőttem a fejének. Ritka. Mondjuk ebben a játékban sose tudtam pontosan lőni, mert annyira vonaglanak ezek a gúlok. Az baj. Azt a kurva. Mi a fasz van már itt? Ja várj, ezt felélesztette az előzőt szerintem. Mert ezt tud olyat, azt hiszem, hogy feléleszti, aki már meghalt. Aha, felélesztette, a rohadék. Na jó, mindegy, itt már kész vagyunk. Most vagy keresztül megy a textúrán, ezért ennyire nem lövök szarul. Na mindegy, nem baj. Ja, hát valami rugós kés volt amúgy. Jó, elméletileg stabilak vagyunk. Gyakorlatilag a franc tudja. Mi van itt, ami kell? Semmi, ugye? Szerintem már átmegy a textúrájukon a lövés. Vagy nem tudom. Mert csak azt nem tudom, merre kéne menni, várjál. Szerintem erre. Igen. Figyelek, figyelek. Oké.
Jó, elvileg jók vagyunk ismét. Igen.